You say you don't need me, but I'm the only one you call whenever you're lost. You say you got somewhere to be, but you've been here since yesterday with your phone turned off. Mind's doing all the talking, but have you asked your heart? Sounds like a good place to start. Your feeling seems to be left in the dark, defeated. Quiet screaming, what if? But what if you ask your heart? Sounds like a good place to start. Sziasztok! Boldog új évet kívánok mindenkinek! Hát az ünnepekről nem igazán posztoltam, ugyanis hirtelen jött felindulásból, ellátogattunk a rokonokhoz, és hát szerintem ez érthető, hogy ott nem igazán videóztam, úgy nem is nagyon jutott eszembe sem, hogy videózak, úgyhogy ezt így az ünnepekről ennyit, amennyi a kis előzetesben volt. Betegen jöttünk vissza, úgyhogy rengeteget költöttem gyógyszerre és vitaminokra, de kúráljuk magunkat, úgyhogy most már azért jobban vagyunk, így pár nap elteltével, és igen, most már lassan le is bonthatjuk a karácsonyfát, ugyanis idén egy nagyon-nagyon régi fehér műfenyőt díszítettünk fel. Arra a pár napra nem szerettem volna élőfenyőt venni, mert ha élőfenyő, akkor tényleg én szeretem egy hatalmas, nagy, sűrű, gyönyörű fenyőfát választok mindig, de most így úgy gondoltam, hogy igazság szerint pénzkidobás lenne, úgyhogy javarészt nem is voltunk itthon. Úgyhogy maradt a kis műfenyő. Na de az arcom állapota. Igen, mivel családlátogatóban voltunk, igazság szerint nem igazán tudtam tartani a diétát, és ment a bűnözés ezerrel, főleg úgy, hogy ünnepek voltak, és ez így nagyon meg is látszik a bőrömön, mert már elég szépen kezdett letisztulni a gyulladt pattanásoktól. Ez most itt egy hatalmas nagy volt, most már kezd múlni el, és itt van még egy pár, ami gyulladt, de javarész, főleg itt az állvonalban, ezek már csak, hogy mondjam, egy gyulladás utáni kis foltok, amit, ez is még itt gyulladt kis aktívakne, de elég kevés van, és ahhoz képest, hogy mennyi a gyulladtakne, 3, ezen az oldalt kb. 4, ahhoz képest látjátok, hogy mennyi rengeteg piros pötty van, ami úgy elcsúnyítja az összképet. Ezeket szépen szokásomhoz híven dermarollerrel fogom eltüntetni, csak arra várok, hogy tényleg szinte semmi gyulladt aktív pattanásom ne legyen, mert azt nem ajánlott hengerezni, de lehet, hogy már a hétvégén neki kezdek, és itt az állvonalban átmegyek rajta egyszer-kétszer vitaminos szérummal, mert itt tényleg ezek már csak foltok. Itt pedig, hát remélem, hogy hamarosan már itt is elkezdhetem a hengerezést, mert tudjátok, hogy ezt téli hónapokban érvényes elvégezni, és nem szeretnék kifutni az időből. Úgyhogy most nagyon azon vagyok, hogy az arcomat letisztítsam, és megy a diéta ezerrel. Úgyhogy képzeljétek el, közben elkezdem a sminkelést, mert szeretnék elmenni boltba, és tudjátok, hát aki ilyen paraszokkal küzd tud, aki ilyen csúnya aknés hegekkel vagy foltokkal van, az tudja, hogy nem szívesen megy ki az ember utcára a smink, vagy legalábbis alapozó korrektor nélkül. Úgyhogy, ha nem haragszatok meg, akkor én is most így elkezdeném a sminkelést közben. Szóval, hol is tartottam? Igen, rendeltem az Amazonról ilyen 250 ml-es
üvegeket juice-nak, mert tudjátok, hogy én szoktam ilyen présleveket készíteni, nagyon szeretem is őket egyébként, és egészséges, főleg így mióta rajta vagyok ezen a belső gyulladás csökkentésen. Rendeltem ilyen kis üvegeket, mert sokkal könnyebb tárolni is, jobban ki tudom porciózni is, és igen, könnyebb betenni a hűtőbe, és így a hűtőnek az ajtajába be tudom őket sorakoztatni, és nem kell egy nagy kancsót betegyek a hűtőszekrénybe, mert a mi hűtőszekrényünk egyébként eléggé picike, mert hát ezt így hirtelen felindulásból vettünk, még mikor nagyon-nagyon kis picike helyen laktunk egy szobában, mikor kiköltöztünk Németországba, és az volt az elsődleges szempont, hogy tudjunk benne fagyasztani, hűteni, de viszont ne foglaljon sok helyet, és hogyha esetleg utazásra kerül a sor, vagy költözésre, akkor könnyedén tudjuk az autónkkal elvinni A-ból B-be. Úgyhogy azóta ez maradt, mert keveset fogyaszt, picike, és hát még most sem annyira hatalmas a konyhánk, hogy egy jóval nagyobb hűtőszekrény beférne kényelmesen, úgyhogy azóta ez van, és éppen ezért mondom, hogy könnyebb ezekben a kis üvegekben tárolni a présleveket, mint egy hatalmas nagy kancsóban, amit eredetileg vettem nekik. Ha esetleg még nem fogyasztottál volna préslevet, nagyon ajánlom, hogy elkezd. Nagyon sokan nem értik, hogy miért nem lehet simán megenni a gyümölcsöt, vagy a zöldséget, és miért kell lepréselni, mert hogy pazarlás, mert a rostok ugye amúgy is kellenek a szervezetnek. Én ezt értem, ezt a logikát, de gondoljunk csak simán a zellerszárra. Tehát a zellerszárat én mindig becsempészem a présleveimbe, mert irdatlan jó gyulladás csökkentésre. Az íze, hát nem mindenki szereti az ízét, nekem nincsen problémám vele, személy szerint, de tényleg vannak olyanok, akik nem szeretik nem szeretik préslébe, mert inkább jobban szeretik inkább édes legyen, édeskés, mint fűszeres mondjuk. Mint például Szabi is nem szereti, hogyha annyira nincs oda, hogyha ilyesmit teszek bele, és ő akkor inkább nem is nagyon iszik préslevet, hogyha egyből megérzi, akkor maradjunk itt. Össze-vissza beszélek most. Azonnal megérzi, hogyha zellerszár lés van a préslében, és igen, de viszont mivel ő annyira nem fogyasztja ezeket a présleveket, ezért tényleg mindig belecsempészem, és látom a hatását. Szóval a zellerszár, aki ismeri, tudhatja, hogy nagyon ilyen szálas, ilyen szálkás, hogy én nem is tudom, hogy minek nevezzem, milyennek írjam le, de igen, nem feltétlenül kezdené el az ember szívesen ezt rákcsálni, akkor úgy mondom, viszont tényleg kár kihagyni, mert hogyha egyszer elkezditek fogyasztani, akkor ti is rövid időn belül szerintem látni fogjátok a hatását. Ugyanaz a helyzet a gyömbérrel. Mondjuk azzal még egy picit próbálok barátkozni, mert az eléggé csípős tud lenni, de az is nagyon jó, és éppen ezért először elkezdtem teában fogyasztani, teafilterrel, mert még a friss gyömbérrel annyira nem barátkoztam meg. Próbálkozom, igyekszem, úgyhogy most, hogyha eljutok a boltba Stefivel, mert most még nem ér rá, az én autóm pedig nincs itthon, úgyhogy muszáj sofőrt keressek magamnak. Gyömbért is mindenféleképpen fogok venni, illetve kurkumát, tehát ezek mind olyan hozzávalók, amit lehet, hogy kismértékben lepréselve az ember elfogyaszt más gyümölccsel, zöldséggel összekeverve, de önmagában nem biztos. És szerintem ezért is nagyon jó ez a préselés, illetve elvileg könnyebben felszívódnak ezek a jótékony tápanyagok, mint egyébként. Tehát, hogyha nem préslé formában fogyasztanám például a zellerszárat, vagy kurkumát, gyömbért, akkor én csak úgy tudnám elképzelni, hogyha
az ételbe megsütöm, vagy megfőzöm, akkor viszont meg már nem éppen olyan az ereje, mint frissen. Ezt tudjuk minden zöldséggel ez a helyzet, hogy frissel azért több vitamin van benne, mint már hőkezelve, megfőzve, megsütve, úgyhogy ilyen. Ezért szeretem ezeket a leveket fogyasztani, és tényleg azt kell mondanom, hogy érzem, és látom a javulást. Méregtelenítésre, fogyásra, tényleg belső szerveknek segíti elő a munkáját. Nagyon sokan kimondottan fogyás céljából fogyasztják, tehát ez tényleg attól függ, hogy milyen zöldségeket és gyümölcsöket állítasz össze, és annak függvényében fogsz olyan problémára megoldást találni. Úgyhogy én ezt mindenféleképpen ajánlom, mert egy természetes gyógymód lehet a problémákra, mert nem jó az, hogyha annyi gyógyszert tömünk magunkba, én ezt látom magamon is. Ugye én most szedem a metformint, rengeteget fogytam, tényleg az utóbbi időben így hirtelen wow hatásként ért. És most volt is olyan, aki azt mondta, hogy fogyás előtt jobban néztem ki. A szépség relatív, ugye? Én így jobban érzem magam, hogy leadtam pár kilót, mert több energiám van. Tényleg érzem azt, hogy nem vagyok annyira fáradékony, jobban és könnyebben tudok mozogni a mindennapokban, könnyebben megy a munka, tényleg nem érzem azt, hogy megerőltető az, hogy egy kicsit sportoljak, egy kicsit tényleg, tehát érzem azt, hogy kezdem visszanyerni a régi formámat és az energiámat, és ez úgy nem tudom, de ad egy löketet a további folytatáshoz, és bár lehet, hogy egyeseknek drasztikusnak tűnik az, hogy én ilyen hirtelen váltottam életmódot, úgymond, de még mindig úgy érzem, hogy még mindig lehetne pluszba, többet és jobban csinálni ezt az egészet, mert őszinte leszek, van, amikor én is bűnözök. Tényleg, hogy van. Tehát, hogy ne legyen az, hogyha elmegyünk ismerősökkel, családdal, egy étterembe, vagy olyan helyre, ahol tudjátok, egy ilyen gyors étterembe, ami nem arról híres, hogy fú, de jót tenne az egészségednek, akkor tudjam azt mondani, hogy oké, egyetek, jó étvágyat, de én ezt most kihagyom. És ne legyen az, hogy inkább üljek otthon, és ne menjek velük egy jót beszélgetni, mert nem fogyaszthatok ott semmit, és nem tudok ellenállni neki, hanem tényleg simán tudjam azt mondani, hogy jó, oké, jó étvágyat, érezzétek jól magatokat, essen jól az a pár falat, de én most nem kérek. Úgyhogy már egész jó úton haladok itt is, de azért belátom, van, amikor elgyengülök. Volt, jobban mondva, mert az utóbbi időben már ez eléggé jól működik nálam is. Aki ezzel a problémával küzd, hogy inzulinrezisztens, vagy bármilyen nemű problémája van, azt tudja, hogy életmódot váltani nagyon nehéz. Főleg tényleg azt, hogy egyik napról a másikra, mert itt nem csak az étkezésről van szó, hanem a teljes életviteledet szinte meg kell változtatnod, a gondolkodásmódodat meg kell változtatnod, és nem egyszerű, főleg akkor, hogyha vannak a környezetedben olyan emberek, akik azt mondják, hogy hát minek azt, hát marhaság, hát nem így, meg nem úgy. Nem, nekem is volt olyan, aki azt mondta, hogy persze, mert most még fiatal vagy, majd meglátjuk, mikor idősebb leszel, akkor mennyire leszel elkötelezett ez iránt, az egészséges életmód iránt, meg így, meg úgy, meg hogy most azért is könnyebb fogyni, mert fiatal vagy. Szerintem jó, lehet, hogy könnyebb, de nem feltétlenül azért tudsz lefogyni, mert fiatal vagy. Azért nézzünk csak meg egy ilyen testépítő bácsikákat, akik 70-80 évesen is olyan izmosak, hogy az állad leesik a korukhoz képest. Nem hiszem, hogy
ők is a koruk miatt nincsenek elhízva, és nem azért pocakosak, mint nagyon sokan mások már 30 évesen, hanem meg 20 évesen, vagy akár még 10 évesen is, hanem azért, mert tesznek érte, és próbálnak tényleg egészséges életmódot folytatni, annak ellenére, hogy mennyi idősek. Na már most lehet, hogy ők egész életükön keresztül ezt képviselték, és így éltek. Biztos nem 70-80 évesen folytak le és lettek izmosak, de szerintem becsülendő az, hogy ezt még a mai napig is így folytatják, és nem hagyják el magukat, mint sokan mások. Szerintem ez így egy igazán követendő példa. Köszönöm kell, zöldborsó főzeléket fogok készíteni, még nem tudom, hogy fogom IR-kompatibilis módon elkészíteni, mert hát amúgy én nagyon szeretem a zöldborsó főzeléket, mindig is szerettem, de én mindig úgy készítettem, cukorral. Tehát egy picit megolvasztottam a cukrot, és úgy tettem bele a borsót. És ugye ezt most így nem szabad, és még azóta, mióta ez kiderült, hogy mi a helyzet, én még nem készítettem borsófőzeléket, úgyhogy egy picit tartok attól, hogy nem fog ízleni, vagy nem fog jól esni, mert nem szeretném őszintén szólva kidobni. Nagyon sokszor keresek recepteket abból a könyvből, amit akkor rendeltem meg, amikor kiderült, hogy inzulinrezisztens vagyok, és egyébként nagyon szuper kis könyv, német nyelven van. Kérdezte valaki, hogy nincs-e tele ez a könyv tele nagyon drága receptekkel, mert ugye általában ugye ilyen receptekkel tömik tele az ilyen könyveket, de azt kell mondanom, hogy nem egyébként, sőt, külön tetszik az, hogy az elején, a könyv legelején össze van szedve egy pár alapanyag hozzávaló, amit úgy állítottak össze, hogy mindig legyen itthon egy IRS tárában, és általában javarészt a receptekben azok az alapanyagok találhatóak meg, és tényleg azt kell mondanom, hogy nagyon szuper. Nagyon sokat segített nekem abban, hogy így átlássam a dolgokat, hogy mit ehetek és mit nem. Amivel még mindig nem vagyok teljesen tisztában, mert az interneten nagyon sok vélemény van, tényleg igyekszem a szakemberek tanácsait elolvasni, és még köztük is különböznek a vélemények. Tehát van, aki azt mondja, hogy lehet gyorsan felszívódó szénhidrátokat is fogyasztani, ilyen például a krumpli, a rizs, mindegy. A lényeg az, hogy azt állítják, hogy ezeket is lehet IRS-ként fogyasztani, csak az a lényeg, hogy fogyasztunk mellé zöldségeket is. Tehát rostokat, a rostbevitel nagyon fontos. A másik oldal viszont azt mondja, hogy nem, IRS-ként ezek tiltó listásak, és tényleg csak az alacsony glikémiás indexű ételeket fogyaszt. Úgyhogy képzeljétek el, én most már kíváncsi vagyok, hogy kinek van igaza, úgyhogy le fogom tesztelni. Mégpedig úgy, hogy rendeltem egy szenzort, ami 15 napig lehet fent. Ez egy olyan kis szenzor, egy kis készülék, amit felhelyezek ide a felkaromra, és folyamatosan ott lesz. Vízálló, mindenálló, lehet edzeni, lehet fürdeni vele, teljesen nyugodtan, folyamatosan 15 napig fenn lehet, nem lesz semmi probléma. Összekapcsoljuk az okostelefonnal, és 0-24-ben folyamatosan percenként fogja mérni a vércukorszintet. Na már most ez azért jó, mert én eléggé nehezen viselem azt, hogy itt újbejtből mérjék nekem a cukorszintemet, mert ugye nagyi cukorbeteg, és már jó párszor megmértük úgy a kis régi, tudjátok, hagyományos cukormérő készülékkel, és nagyon nem szerettem. Viszont ezt havonta maximum 2-szer megszúrod magad, és látod folyamatosan, hogy melyik étel hogyan hat a vércukorszintedre, milyen ingadozások vannak, és
külön jó cukorbetegeknek, mert az applikáció jelez, hogyha esetleg túl alacsony vagy túl magas a vércukorszinted, úgyhogy tényleg nekik nagyon ajánlott, hogy ezt használják, és hát én is alig várom, hogy kipróbáljam, tényleg. Még ma rendeltem meg, nem tudom, hogy konkrétan mikor fog megérkezni, de mindenféleképpen itt megmutatom, hogy fogom felhelyezni, és hogy miként is működik, mert tényleg nagyon sok ember életében egy megváltás, azt hiszem, és aki naponta kell mérje a vércukorszintjét, az tudja, hogy milyen egy körülményes és megterhelő tényleg napi szinten ezt mérni, úgyhogy igen, ajánlom figyelmetekben. Megyek és préselek egy kis préslavet, nem sokat, tényleg csak azokból a gyümölcsökből, zöldségekből, ami éppen itthon található, egy kis cékla, egy kis zellérszár, egy kis narancs, azt hiszem ennyi. Sergerépet kihagytam, ami egyébként az egyik kedvenc alapanyagom. Szinte mindig benne van. És utána szerintem felhívom Stefit, lássuk, hogy mit mond, ráér már vagy sem, hogy elmenjünk egy picit vásárolni, és aztán meglátjuk, hogy hogyan is folytatjuk tovább. Szerintem főzéssel. Megérkeztek a csomagok. Igen, rendeltem egy ilyen határidő naplót 2025-ös napi beosztással. Hát nagyon tetszett nekem, mert a tavalyi is fás motívummal volt, és idén is ilyet szerettem volna. Na, megismétlem inkább, mert biztos nagyon recsegett, szóval tavaly is ilyen fa mintázatú volt, nem konkrétan ez, de a lényeg az, hogy fa motívum volt rajta, és idén is ilyet választottam. Egy kicsit ilyen bársonyos tapintása van a borítójának, nagyon tetszik, tényleg, még talán jobban, mint a tavalyi, és hát igen, amikor meglátom, nem volt kérdés, hogy ezt fogom választani. Egyszerű egyébként, kis letisztult belseje van, szerintem tökéletes lesz idei naptárnak. Élőben még szebb, tényleg. Vagy talán még így is jobban átadja a színeket. Rendeltem még egy ilyet, májvédő egyébként, mert annyi gyógyszert szedek, étrendkiegészítőt, metformint, hogy úgy voltam vele, hogy ez erre most úgy érzem, hogy szükségem van, hogy egy kicsit segítsem a májműködést, és mindenféleképpen szempont volt az, hogy természetes alapanyagból legyen összeállítva, és hát ez elvileg megfelel az elvárásaimnak. Igazából jó véleményeket olvastam róla, úgyhogy ráadásul bestseller, szerintem biztosan, hogy be fog válni. Rendeltem még egy ilyen tabletta rendszerező, kis elosztó, valami műanyag kis tartókát. Nem tudom, hogy minek nevezzem konkrétan, de a lényeg az, hogy már említettem, hogy rengeteg vitamint és gyógyszert szedek az utóbbi időben, és észrevettem már azt, hogy tudjátok, van olyan, amit naponta egyszer kell, reggel, vagy délbe, vagy este, vagy reggel, délbe, este, és egy kicsit már bele vagyok gabajodva. És úgy gondoltam, hogy mi lenne, hogyha tényleg egy hétre előre eldobozolnám, úgymond, és akkor látnám mindig, hogy mit kell reggelbe vennem, délben és este, és nem lenne az, hogy úristen, most akkor ezt elfelejtettem, vagy nem jó időpontban vettem be, és mindig nézegessem a dobozát, hogy jó, akkor most melyiket mikor, hanem akkor szépen ebben elszortírozom, és minden napra megvan az elegendő
vitaminadagom, és biztos, hogy nem felejtek el semmit. Ráadásul ebből a dobozból ugye ki lehet venni így egyenként egy napi adagot, és bármikor becsúsztatom a táskámba, simán vihetem magammal, ráadásul tényleg, hogyha napközben nem vagyok itthon, és mondjuk délben be kell vennem, vagy reggel, mikor dolgozok a tablettát, nem kell egy egész tubussal elvigyek, vagy egy egész levéllel, több egész levéllel ahhoz, hogy be tudjam venni a tablettámat, hanem tényleg ezt a pici kis dobozt bevágom a táskába, és már kész is vagyok az indulásra. Úgyhogy régebben nem tudtam elképzelni, hogy mi a fenér veszik meg ezt az emberek, mert most nem mindegy, hogy miből veszik ki azt a tablettát. Hát ilyen szempontból nem mindegy, amikor már tényleg annyit szedsz, hogy már azt se tudod, hogy hol áll a fejed, akkor ez bizony eléggé nagy segítség lehet. Na hát jelenleg így néznek ki a kis tubusok. Mondtam, hogy elég sok gyógyszert szedek, mármint vitaminokat és gyógyszereket. Én is sokallom, higgyétek el, elég fárasztó ezeket mind beszedegetni, de legalább most már így átlátható, és van egy rendszeresség benne, úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy megérkeztek ezek a kis tárolók, és tudom azt, hogy megérte azt a 10 eurót, mert hát nagyon megkönnyíti a dolgomat. Most már csak abban reménykedek, hogy ezeknek minél hamarabb látni fogom a hatását is. 1-2 már érzékelem, de még korán sem értem el azt a szintet, azt a javulást, amit szeretnék. Itt ugye omega-3, D-vitamin, inozitol, vas, a májvédő, ugye, amit most rendeltem, a metforminom, magnézium, illetve kollagén. Jaj, igen, és ki ne felejtsem a pre- és probiotikumokat. Soknak tűnhet most, de tudom azt, hogy tényleg ezek segíteni fognak, és hát jócskán javítanak az életminőségemen. Amúgy még azok a gyógyszerek, amiket megfázásra szedek, benne sincsenek, úgyhogy igen, a hangom még mindig elég rekettes, és nem gondoltam volna, hogy ilyen nehezen fogunk kilábalni belőle, mert annyira nem volt szörnyű ez a betegség, de igen, még mindig tart. Örülök, hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha tetszett, akkor jelezzétek nekem mindenféleképpen egy lájkkal, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha szeretnétek még több videót látni tőlem, és hát találkozunk legközelebb, várlak titeket legközelebb is, sziasztok!